Barabási Albert László magyar fizikus, hálózatkutató. Egykoron szobrásznak készült, ám pályafutása végül a tudomány irányába fejlődött. A művészetek iránti rajongása továbbra is töretlen, sőt talán mostanra teljesedett ki igazán. Ötvözve a tudományt és a művészetet, új dimenziót feszeget a társadalom számára. Összefogva a Ludwig Múzeummal, a Barabási Lab most októberben nyíló kiállításával kísérletet tesz rá, hogy bebizonyítsa, a hálózati gondolkodásnak igenis helye és fontos szerepe van a művészetben. Ugye az apropó, ami kapcsán beszélgettünk, az októberben nyíló kiállításotok lesz a Ludwig Múzeumban. Mit keres és mi a haszna a hálózati gondolkodásnak a társadalomtudományok területén? De igazából befejezhetném úgy is ezt a kérdést, hogy mit keres egy művészeti múzeumban mindez a téma? Hűha, ez egy nagyon komplex kérdés, és egyből vágjunk bele így. Abszolút vágjunk bele, aztán majd szétkanyarodunk. Hát lépjünk vissza, ugye, tehát hogy engem leginkább hálózatkutatónak ismer a világ, és jogosan, mert tényleg az elmúlt 20 évben ezzel foglalkoztam. És ez az, ami látható volt. Ez, és egy másik pillére a munkásságunknak, az írás. Ami talán nem volt eddig látható, és ez nekem nagy öröm, hogy a Ludwigra most látható, ez az, hogy mi nagyon tudatosan és szisztematikusan fejlesztettük a vizuális szókészletét és a világát a hálózatoknak. Miért tettük ezt? Részbe tettük, mert szükségünk volt a kutatás szempontjából, tehát kellett lássuk, kellett érezzük azt, hogy mivel dolgozunk, hogy néznek ki ezek a hálózatok. Részben azért, mert én nagyon vizuális gondolkodó vagyok, tehát én akkor értek valamit, ha látok. És részben azért is, mert hogy, és gondolom erről még fogunk beszélni, hogy én valamikor képzőművész szerettem volna lenni, tanultam is ezt, és hogy volt egy ilyen természetes vonzódásom az iránt, hogy a vizuális kép az épp annyira fontos, mint az írott szó, valamint a képlet, ami a tudomány mögött áll. Úgyhogy az elmúlt 25 évben tényleg összeállt egy nagyon nagy mennyiségű és nagyon divers anyag, amit visszatekintve, talán látható lesz a látogató számára is, fogjuk tudni követni azt, hogy hogyan alakult ki és hogyan evoluált az a vizuális nyelv, amelyikkel ábrázoljuk a hálózatokat. Az elmúlt 10 évben ezt a művészeti közösség kezdte felfedezni és kezdték kérni kiállításokra. Megjelentek a Serpentine Gallery-ben Londonban, New Yorkban egy nagy múzeumban van, és most is egy munkánk. De mi ezeket úgymond leráztuk magunkról, hogy persze vigyeld, nem, különösebben nem fektettünk energiát azt, hogy így kezeljük a múzeumi közegben a munkákat. Most a Ludwig Múzeum megkérésé adott meg az a lehetőség, hogy visszatekintsünk erre a 25 évre, és hogy lényegében a tudomány és az írott szó mellé egy harmadik, mondhatni egyensúlyú lábként oda tegyük a vizuális képet. Akkor ha jól értem, akkor a festő festékkel, a szobrász kővel, fával, agyaggal dolgozik, ti ezzel ellentétben pedig az adatokat használjátok, mint eszköz. Számokkal, pontosan. Tehát valóban, tehát ami különleges ezekből a munkákból, ami egyedi ezekből a munkákból az, hogy mindegyik mögött van egy tartalom, van egy történet, van egy storytelling, ahogy angolul szoktuk ezt mondani. De ugyanakkor nagyon fontos szerepe van az esztétikumnak, és ez megvolt már az első perctől. Emlékszem, hogy 2000-ben, amikor az egyik legelső vizualizációt csináltuk, már akkor megfogalmaztam a labor tagjainak azt, hogy ezek a képek, ezek két szinten kell működjenek. Kell működjön, mint egy ábra tudományos szikben, de ugyanakkor úgy is kell működjön, hogy kivesszük a tudományos szikből, és minden szöveg, minden háttér nélkül meg kell állja a helyét. És ami érdekes, hogy pont azon az ábrán keresztül, a fehérje hálón keresztül, ami egyébként ott lesz a múzeumban, abban értettem meg a szükségességét ennek a vizuális folyamatnak, és ez meg is történt vele, tehát hogy az a kép, amit először tudatosan építettünk, az rengeteg folyamatnak a címlapjára került föl, könyveknek a címlapjára, mai napig használják egy ilyen a sejthálónak a vizuális reprezentációra. Ezelőtt egy néhány hónappal kaptam Dániából egy kérést, hogy a dán királynőnek
csinálnak valami kiadványt a tudományról, és hogy ezt szeretnék használni benne. Tehát 20 évvel később is a kép a cikktől függetlenül él. És valahol ez volt a cél mindig, nem mindig, de nagyon sokszor ez volt a cél a vizualizációban, hogy önálló lábon kell éljenek. Ugye említetted itt az esztétikát, hogy egy szokványos értelemben, most akkor nevezzük így képzőművésznek a fejében, mielőtt elkezd alkotni, azt gondolom, hogy van egy kép, hogy mikor elkészül majd a műve, akkor mit szeretne látni, mint végtermék. A ti fejetekben meg tud ilyen jelenni? Mert ha én jól értelmezem, akkor nálatok ugye, mint tudománynál az adatok és a tények azok, amik kirajzolnak valamit, és ti az alkotási folyamat során látjátok azt, hogy ebből mi fog kirajzolódni, és ezután tudtok arról dönteni, hogy milyen ábrázolási módot választatok, hogy ezt vizuálisan megjelenítsétek. Ez mindig az, de úgy érzem, hogy ez nem más, mint a művésznek a munkája, és a művész lehetőségeit is behatárolja az anyag, ami bedolgozik. Kőből teljesen más munkát lehet és szabad csinálni, mint például agyagból. És meg is más, hogyha fából faragunk. Tehát a művész agyában is mindig benne van az, hogy milyen megkötések vannak az anyagiságon keresztül, hogy milyen típusú munkába dolgozunk. Ugyanezt történik nálunk is, hogy az adat az megköt, kétségtelen, és hogy valóban a vizuális kép csak azután kezd megszületni, miután értjük az adatot. Sőt, együtt mondjuk azt. Tehát az adat adja magát azt a vizuális képet, és akkor próbáljuk a kettőt párhuzamosan építeni. És pont ez a különlegesség ennek az egész folyamatnak, hogy itt nem feltétlenül arról van szó, hogy elvégezzük a tudományt, csak utána csinálunk egy szép ábrát róla, hanem kettő együtt halad. Például az egyik legikonikusabb ábránk a betegségháló, amit például a New York Times lehozott a tudományosság szekciónak a címlapján, meg ők egy interaktív oldalt csináltak belőle, ami egyébként szintén bekerült a Serpentine Gallery-be kiállított tárgyként. Az 6 hónapon keresztül készült. Tehát ahogy a tudomány haladt, úgy alakult az ábra is, és tulajdonképpen meg is maradtak azok a különböző verziók, ahogy maga a vizuális kép evoluált, és eljutott abba a végső formában, és be is fogjuk például ebben a munkában mutatni azokat a stádiókat, az átjogokat, amelyeken keresztül ment ez a munka. Tehát ez egy érdekes, tehát valóban van ez a megkötés, hogy az adatnak kell sugalni azt, hogy mit lehet és hogyan fogjuk ezt reprezentálni. Nagyon függ, hogy attól, hogy ez egy nagy háló vagy kisméretű háló. Az is függ például az, hogy milyen formában szeretnénk megjelentetni, és az is az anyagtól függ, hogy lehet-e például 3D szobrot csinálni, vagy csak kétdimenziós vizualizációt, vagy vannak olyanok, amiben csak videóformában tudtuk megjelentetni, mert túl nagy volt az adat, hogy másként megjelenjen. De úgy érzem, hogy ezek a típusú megkötések, ezek ugyanazok, mint amivel a művészek nap mint nap találkoznak a munkájukon keresztül. A médium megköti a kezüket, hogy mit lehet azzal reprezentálni. Igen, de ugyebár amikor elmegyünk egy múzeumba, és ott mondjuk megnézünk festményeket vagy szobrokat, akkor ott megint csak ugye az esztétikum számít, tehát nem feltétlen kell nekem tudnom azt, hogy mi volt a mögöttes gondolat, tehát ránézek, azt mondom, hogy tetszik. Uh-huh. A ti esetetekben, hogyha oda mennek majd a laikusok a kiállításra, akkor azon túlmenően, hogy mondjuk tetszeni fognak nekik ezek a tárgyak, dizájnelemek, uh-huh, ábrák, érteni fogják, hogy miről szólnak ezek valójában? Szükséges, hogy értsék, szerinted? Hát alapvetően, hogyha a tudományos szempontból nézzük, akkor igen. Hogyha a művészeti irányból, akkor nem. És hát ugye itt van a kérdés, hogy itt mi a cél. Tehát pontosan, tehát hogy végül is van ez a művészeti misztérium, ami benne van a munkákban. Tehát a mai egy kortárs művészeti munkában rengeteg tartalom van, amit nem feltétlenül oszt meg a művész, tudatosan, vagy talán nem képes kommunikálni őt. És én úgy érzem, hogy ha ez a kiállítás sikeres lesz, akkor szerintem két szinten fogunk tudni kommunikálni. Kell legyen az a típusú katarzis, hogy ez nekem egyszerűen tetszik, az, amit látok. És hogy ez esztétikailag helyén van, és mikor azt mondom, hogy esztétikailag helyén van, én most nem a Da Vinci-nak az esztétikumával szeretném ezt mérni, hanem megvan ezeknek a belső esztétikája, amit el kell fogadni. És ha a néző nem hajlandó befogadni ezt a belső esztétikumot, akkor számára ezek nagyon különös objektumok lesznek, amik tényleg nem érthetők. De megvan a belső esztétikuma, és szerintem
ha ebben hajlandó a néző beleépítkezni, vagy elfogadni, akkor nagyon izgalmassá fognak válni. És akkor jön a következő réteg, hogy érdekel-e az esztétikumon túl a munka, és hogyha igen, akkor van tartalom mögötte. Túlimban. Mindenki választhat, hogy melyik részét. Pontosan. Tehát ezt kétféleképpen lehet megközelíteni, meg lehet közelíteni úgy, hogy mindegy táj. Tehát a kedvencem például ezzel kapcsolatban a legelső adatszobor, amit csináltunk, ami szerintem egy nagyon gyönyörű és sikeredett. És ez nem csak az én érdemem, hanem a csapatnak az érdeme, és olyan volt az adat, hogy adta magát. Mai napig úgy örvendezett valahányszor rájönzek arra a munkára, ott lesz. De önmagában ez egy fehér szobor, csomópontok húzalokkal összekötve. A tartalom az nagyon sok rétegű mögötte, lehet élvezni ezt a munkát, annélkül tudnák, hogy mi van mögötte. De lesz mellette egy iPad, ami augmented valóságot, tehát ilyen kiegészítő valóságra segítségével, ha azon keresztül nézzük, akkor megjelenik a tartalom. Tehát megjelenik az, hogy mi van ott a nábrázolva. De én úgy érzem, hogy ez a szobor meg fogja állni a helyét a múzeumban, annélkül, hogy tudnánk, hogy mi van mögötte, csak kétségtelenül sokkal izgalmasabbá válik az, hogyha már elmerülünk a tartalomban is. Mi van mögötte? Lényegében a csomópontok azok a különböző ételben jövő nyersanyagok, amiket eszünk, és a húzalok pedig azt adják, hogy milyen közös kémianyagok vannak benne, amelyek meghatározzák az ízüket, meg meghatározzák azt, hogy együtt működnek egy ételben. Tehát, hogy párosítjuk-e őket, és sikeresen tudjuk-e párosítani a konyhánkon belül. Tehát mind a két tartalom önmagában izgalmas, az esztétikai tartalom, és a valódi tudományos tartalom, nem muszáj elmenni a második, azt, hogy az elsőt tudjuk élvezni. Az alapján, amit mondasz, akkor itt tényleg megvalósul az, amit egyszer olvastam tőled, hogy a hálózati gondolkozás az univerzális. Uh-huh. Tehát, hogy ez egyfajta ilyen közös nyelvként szolgál ugye a tudomány és így a művészetek között. Uh-huh. Ez alapján így művészeti folyamatokat hálózati nyelvre hogyan lehet lefordítani? Hát ez most igazából az egyik kedvenc témám, ugye? Tehát ezelőtt 4 évvel kezdtünk azzal foglalkozni, hogy a művészeti világ az alapvetően hálózatban építkezik, még akkor is, ha nem akar hallani róla, vagy nem ismeri ezt el. Miért gondolok erre? Az előttünk levő mikrofon, itt csupán egy mikrofon, ha a múzeumban áll egy állványon, akkor műtárgyként jelenhet meg. Mi a különbség a kettő között? Semmi. Tárgyilag, de a kontextustól függ minden. Ki tette oda, hol volt korábban, mit csinált az a művész korábban, aki oda tette, mit csinált utána, hogyan építkezik be a művészeti kánonban. Ezek mind referenciák, amik kapcsolatot teremtenek a tárgyak, az egyének, az intézmények között. Hogy megértsük, hogy hogyan lesz egy mikrofonból lényegében a művészeti munka, ezeket a hálókat fel kell tudjuk tárni. Ezeket a hálókat intuitíve a szakmabeliek ismerik. Azért tudnak elbeszélgetni arról, hogy ez miért legitim művészeti tárgy az a mikrofon a múzeumban. A hálózat elmélet eszközözött arra, hogy ezeket a láthatatlan kapcsolatokat lényegében láthatóvá tegyük, feltárjuk. És ez egy nagyon nagy folyamat, ami szerintem sok évig fog tartani a laboron belül. Ezelőtt kb. 4 évvel kezdtük ezt el, amikor kezünkbe jutott egy óriási adatsor, ahol az elmúlt 40 évben a világon az összes kiállítás lényegében rendszerezve volt, és ennek segítségével sikerült megkeresni azokat a láthatatlan kapcsolatokat az intézmények között, amelyek eldöntik azt, hogy ki kibe bízik. Tehát az, hogy valaki, minden művész arra álmodozik, hogy egyszer a munkája talán a MoMA-ba fog kerülni. De a MoMA sose fog ránézni erre a mikrofonra, és azt mondja, hogy pont ez hiányzik a kiállítóterünkben, hanem nagyon attól fog függni, hogy ki tette, hol volt, milyen más intézmények tartják ezt munkának, és értékes munkának. Tehát a nagy intézmények is a többi intézményt figyelik egy ilyen hálózatszerűen, hogy mi az, ami most kezd fontossá válni, mi az, amit mi tudunk fogadni. Ezeket a hálókat tudtuk föltérképezni, és ez azért fontos, mert ha már ezek a hálók megvoltak, akkor lényegében sokkal jobban tudjuk értelmezni a művészeti karriert. Mert a művészeti karrier, a művészeti siker, amiről sok művész nem feltétlenül akar hallani, de mégis része a szakmának, az, hogy ezen a hálón belül mozog a művész,
remélhetőleg egyre nagyobb presztízsű intézmények felé. És megmutattuk azt, hogy például ennek a hálónak a segítségével meg lehetett elég pontosan jósolni egy művésznek az elkövetkező karrierjét, annak függvényében, hogy hol volt korábban kiállítva, honnan indult, és milyen ajtót adtak meg számára. De ez csak az egyik része a sztorinak. Most például sokat foglalkozunk azzal, hogy miért van olyan kevés nő a művészetén belül, miért van kevés sikeres művésznő, és bár az elmúlt három évtizedben ez pozitívan változott, különösen Magyarországon a szupersztárjaink jelentősen nők pillanatnyilag, de hogy melyek azok a folyamatok, amelyek segítik, melyek azok a folyamatok, hogy visszatartják a női sikert végül is a művészeti életén belül, ezeket adok segítségével próbáljuk megérteni. Ugyanakkor nézzük a művészeti finanszírozást is. Kezünkbe jutott az összes adóbevallása a minden egyes művészeti intézménynek az Egyesült Államokon belül, és abból próbáljuk az egymás a pénzt követni, valamint a hatásokat követni, annak lehet, hogy kik a közös vezetők, a közös boldogok, és így tovább. Ezek mind példák arra, hogy egy olyan folyamat kezdődött el az elmúlt 10 évben, aminek segítségével igenis mérni lehet a művészeti világot, föl lehet térképezni, és adatok segítségével meg lehet érteni ezeket a folyamatokat, amik történnek ezen a világon belül. Ez sokszor nagyon ellentmond a művészeti gondolkodásnak, nagyon sok művész úgy gondolkodik, hogy én ezt magamért csinálom. És ez ránk is igaz, ugye? Tehát ugye 25 éve gyártjuk ezeket az ábrákat, annélkül, hogy valaha bármilyen erőfeszítés is tettünk volna arra, hogy ez megjelenjen valahol, legfeljebb tőlünk kérték és odaadtuk, hogy vigyétek, nem izgat bennünket. Tehát valahol úgy is mondhatjuk, hogy én 25 éven keresztül, ami a vizuális világunkat illeti, azt ott lényegében a fiókomnak dolgoztam. De előbb-utóbb, hogyha ezek a munkák, az enyémik, a más művészeknek a munkái meg akarják találni a helyüket a művészeti kánonban, meg kell jelenni és részt kell venni ebben a hálókban, amelyek lényegében segítik ezeket a munkákat, a helyükre kerüljenek. Te ugye ti, feltételezem, hogy ez ennek a része, hogy ugye január óta egy ilyen lelkes kis önkéntes csapattal konkrétan a magyar művészeti életet vettétek itt teljesen gorcső alá, és amit említesz, ugye az elmúlt 40 évet. És ez alapján ugye az igazán húzó neveket mindenki ismeri, de az emögötti, tehát a vonal mögötti rész az azért sok esetben láthatatlan maradt, hogy ott kik a másod-harmadosztálybeli művészek. Most ha én jól értem és elmegyek majd a kiállításra és megnézem, akkor ott én egy képet fogok arról kapni, hogy hol vannak ma Magyarországon azok a csoportok, közösségek, akik igazán meghatározóak a mai művészeti életben. Pontosan, tehát hogy tényleg január óta egy nagyon lelkes önkéntes csapattal, amik benne voltak művészettörténetek, adatemberek és tovább, azon dolgoztunk, hogy összeszedjük az összes adatot, ami létezik arról, hogy ki hol állított ki a magyar művészek közül, többnyire Magyarországon, de külföldön is, ami elérhető volt, mindent összeszedtünk. És ennek segítségével visszaépítjük a művészeti pályákat az egyéni művészeknek, valamint megkapjuk a közöttük levő kapcsolatokat, hogy milyen gyakran voltak együtt kiállítva. És ebből valóban készül három térkép, az egyik az intézményi kapcsolatokat mutatja, a másik a művészek közötti kapcsolatokat mutatja, a harmadik pedig egy olyan kategóriát, amiről általában sokat nem beszél a művészeti élet, és szerintem szégyen, hogy nem, a kurátoroknak a szerepét ebben a folyamatnak. És lényegében először is azt mutatja, hogy tényleg van, a térképek nagyon jól reprodukálják, és nagyon örventem, mikor láttam, hogy ezek tényleg milyen szépen kijönnek. Nem a különböző izmusokat, mert nehéz Magyarországon arról beszélni, de a különböző mozgalmakat és generációkat, azok nagyon elkülönülnek egymástól, de ugyanakkor látszik a közöttük levő kapcsolat is nagyon szépen. És lesz lista is. Lesz sorba szedett művészek, 900 művész sorba szedtük, és pont az a célja a listának, hogy nem egy listánk lesz, hanem talán 6 lesz végül. Különböző kritériumok szerint állítottuk a magyar művészeket sorba. Mindegy arra utalván is, hogy nincs egy abszolút lista, hanem annak függvényében, hogy milyen adatokra tesszük a súlyt, egyéni kiállításokra, csoportos kiállításokra, az intézmények presztízsébe, ahol ők megjelentek, és így tovább, más művészek kerülnek az élre. Tehát ezzel próbálunk arra utalni, hogy
amit az adat lát, az részben arról szól, hogy milyen adatok vannak a művészről, és részben nincs egy objektív kritérium, aminek alapján azt mondjuk, hogy X a legfontosabb művész Magyarországon, mert nagyon sok van rábízva az egyénre, hogy hogyan, milyen kritériumok szerint állítjuk őket sorba. Úgyhogy direkt ezért nagyon nem szerettem volna az, hogy egy listánk legyen, mert az nem írja le a valóságot. A hat lista is nagyon bonyolult lesz, de bízok benne, hogy az, aki... De mindenki bízik benne, hogy rajta lesz. Igen, és az érdekes az, hogy ki nem került fel, ugyanis mi körülbelül 4000 művészt találtunk, akik kiáltottak Magyarországon, és valahol meg kellett húzni bizonyos munkákon a határt, és ez a munkának a méretétől függött, és például az egyik kritérium, ami az volt, hogy legalább 10 kiállítása kellett ilyen az adatunkban. Na most ez egy trükkös dolog, mert lehetséges, hogy lesznek a művészek, akik azt mondják, hogy nekem volt 20 kiállításom. De valahogy azok a kiállítások nem kerültek be az adatsorokba. És én szerintem az egyik perspektíva az egész az lesz, hogy igenis fontos, nem elég, hogy legyen egy kiállítás, hanem annak meg kell maradjon a mai világban a digitális lenyomata. Mert ha az a kiállítás nem került meg, például, nem kerül be például az ikonba, nem kerül be a művésznek a fontos kiállításai közül az Artfactben vagy az Art Lexikonban, akkor nem tudunk róla. És akkor nem számít be a művész karrierébe, úgyhogy én abban is bízok, hogy a magyar művészeti élet rá fog jönni, hogy az adatoknak kezelése épp annyira fontos a saját karrierjük építésében, ha ez fontos nekik, nem mindenkinek fontos, mind az, hogy mit állítanak ki és hol állítanak ki. Ja, ez a nem elég sikeresnek lenni, sikeresnek is kell látszani. Pontosan. És először oda tenném a hangsúlyt, kell először látszani. Valahol ez azért szomorú, de ez egy ilyen terület, igen. Vannak bizonyos egyének esetén látjuk azt, hogy már a közösség átvette ezt a megmutatás szerepét. A Maurer Dóra, a Kesher Ilona, a Bakimre, meg ezek a nagy szupersztárok esetén már ők nem kell személyesen erőfeszítést legyenek azzal, hogy láthatóvá váljanak. De egy művész a pályának az elején a mai világban nem engedheti meg magának azt, hogy ne figyeljen arra oda, hogy az, amit csinál, az láthatóvá váljon. Hozzunk egy kicsit aktuálisabb témát, így visszakanyarodva. Ugye a hálózati gondolkodással képesek vagyunk egyfajta ilyen jövendőmondásra, ami a ti esetetekben nem kuruzsláson alapszik, hanem ugye tényeken, adatokon. És ugye ti az elmúlt idők mindenféle adatait, összefüggéseit, hasonlóságait összevetitek, meccéspontot találtok benne, és ez alapján tudtok egy ilyen előremutató következtetést levonni, hogy mi várható. Hogyha a vírus nézzük így konkrétan, akkor mik voltak azok az adatok, amik korábban rendelkezésre álltak, és végül megvalósultak, és ami ennél ugye sokkal érdekesebb, ugye jövőt nézve, hogy milyen tendenciák, esetleg hálózati irányok láthatóak így a jövőre nézve. Na most a vírus egy nagyon érdekes sztori, ugye, mert hogy én ezelőtt vagy 5-6 évvel csináltunk itt Magyarországon egy nagy filmet, amelyikben egy egész része, vagy 25 perc csak arról szólt, hogy lesz egy ilyen Covid-szerű dolog, és hogy nem vagyunk rá felkészülve. Miért tehettük ezt? Azért, mert az intézetemben Bostonban az Alessandro Vespignani kollégám az már 20 éve azzal foglalkozik, hogy az eszköztárat építi arra, hogy megjósolja a következő nagy vírus által létrejövő pandemiket. És ő már jelen volt a SARS-nál, az volt a legelső, amit már ezekkel az eszközökkel megjósolt. Őt kéri a WHO meg a World Bank, mikor jött az Ebola, és ugyanakkor most, mikor jött a Covid, akkor nyilvánvalóan ő is ott volt a frontvonalon, hogy jósolja, mi történik. Ebből kifolyólag elég közelről beláttunk ebben a folyamatban, tehát mi már januárban már nagyon tudtuk, hogy itten komoly problémák lesznek. Emlékszem, hogy én Japánba repültem január 20-a körül a kisfiammal, ott már találkoztunk vele, és már az út előtt az Alex-el beszéltünk arról, hogy már Japán elvileg veszélytetett lehet. Mikor visszajöttünk január végén, akkor Alex már körülbelül egy olyan 2 centivel alacsonyabb volt a nyomástól, hogy mi az, amit ők láttak az adatokban, amit a világ még nem volt hajlandó észrevenni. Na most milyen adatokra épül ez?
az, hogy a vírus hogyan terjed, és hogy terjed, az annak köszönhető, hogy utazunk. Tehát a személyes kontaktus is számít egy közösségen belül, de ami a világ terjedését illeti, az amikor én elmegyek Tokióban, és betegen hazatérek Bostonban, és átadom egy néhány embernek ezt a betegséget. Nem így történt, de így is történhetett volna. És ők lényegében az elmúlt 10 évben különösen nagyon szisztematikusan fölépítették ezeket az adatbázisokban, mert tudják pontosan, hogy hány ember utazik két város között, két ország között, két kontinens között, lebontva repülőgép járatokra, hogy körülbelül hányan vannak a járaton és így tovább. Tehát, hogy valahányszor jön egy új betegség, különösen az első fázisban, amikor még a tömegek nem tudnak róla, és még nem változtatják meg a véleményüket, meg a viselkedésüket, akkor nagyon pontosan meg lehet mondani azt, hogy egy hét múlva hány ember fog Budapesten megbetegedni, vagy egyáltalán lesz-e valaki, de hány New Yorkban és hány például Mexikóvárosban. És ezeket az eszközöket dobták be a Covid-ra is. Ennek köszönhetően tudtuk azt, hát mindenképpen már február vége, március eleje volt az, amikor a kollégáim azt mondták, hogy most már nincsen visszaút. Tehát, hogy le kell zárni a világot, mert olyan fázisba jutott el a vírus Amerikán belül, bár akkor még elég kevés híre volt ennek, hogy ezt már nem lehet visszafolytani ilyen lokális segítséggel, hanem muszáj lezárni az egész országot. De emlékszem, hogy nagyon nagy volt a felelősség rajtuk, meg a félelem, hogy hogyan lehet kutatóként, hogyan tudunk egy ilyen horderei döntést kommunikálni a világnak. És tényleg nagyon sokáig tartott, és manapság most már nagyon jól tudjuk, hogyha a döntéshozók, különösen Amerikán belül 2-3 héttel hamarabb hallottuk lettek volna meghallgatni ezt, akkor sokkal kevesebb halottunk lett volna az Egyesült Államokban. Persze feltéve, hogy utána is komolyan csinálták volna a dolgot, és nem engedték volna el. Egyébként az intézetünk, az a Fehérháznak a jósló csoportja, tehát hogy ők tőlünk kapják az adatokat, hogy hallgatnak-e rá, az kétletjük, de az adatok a kezükben vannak, az, hogy mi az, ami várható. A Covid előtt arról volt szó, hogy most jön ez, és fel kell figyelni rá. A Covid alatt lényegében arról szól az egész kutatás, hogy milyen típusú intervenciók effektívek, és egy bizonyos körülmények között mivel érdemes próbálkozni, hogy a legkisebb hatás legyen az emberi életre, de maximális legyen a vírus terjedésére. És akkor mi várható? Te használtad a jó szót, úgyhogy... Hát azt már elég jól tudjuk, hogy mi az, ami várható, és hogy mi az, amit elé nézünk. Ugye én is ma tesztem a Facebookra fel egy posztot, hogy Magyarország fantasztikus állapotban volt július végéig. Sőt, mi voltunk a mintája lényegében a világnak. Szó szerint jól teljesítettünk, ami a vírusot illeti. Ezt elvakációztuk augusztusban. Most, amint láttad, maszkkal érkeztem. Távol ülök tőled, maszkkal fogok elmenni. Vissza kell tegyük a maszkot. Mert ha nem, heteken belül nem lesz iskolánk, és heteken belül nem tudunk a munkahelyünkön megjelenni. Most az egész világon van egy olyan gondolkodás, hogy ami a jó hír az, hogy nincs csodaorvosság, de megtanultuk kezelni a betegeket. Tehát nem kapkodnak az orvosok, kiépültek a módszertanok, tudják, hogy hogyan kell egy súlyos beteghez is hozzanyúlni, hogy ne kárt csináljanak, hanem gyógyítsák. Ezért a halálozás nagyon lecsökkent. Kicsit jobban tudunk az öregekre és az idősekre vigyázni, meg a betegekre. De amelyik pillanatban a számok elérnek egy bizonyos határt, akkor már nem tudjuk védeni őket sem. Mert muszáj kontaktusba kerüljenek, kell legyenek, be kell szerezik a dolgokat, és így tovább. És ennél a határnál vagyunk most Magyarországon. Tehát az a tény, hogy tegnap 500 beteg volt, az azt jelenti, hogy ennek körülbelül 20-szorosa a valódi szám, hogy hány ember van fertőzve Magyarországon. Ebből körülbelül 10 000 tudja, de 100 000 futkos betegen, és megosztja a vírus valamilyen módon, annék, hogy akarná, nem akarta, nem tud róla. Ez 100 magyarból. Ami azt jelenti, hogy míg az otthonomtól idejöttem a Károly Palotához, körülbelül mondjuk 30 ember mellett mentem el, ha még egyszer megkerülöm a palotát, akkor valószínűleg egy ember elment mellettem, aki covidos, és nem tud róla. Ezt max nélkül nem fogjuk megúszni. És maszkot nem csak miattam hordok, hanem miattad is. Mindenki miatt, tehát ezt be kell vállaljuk azt, hogy
nem az macsó, hogy maszk nélkül menjünk körbe a világban, hanem az, hogy védjük saját magunkat és a környezetünket ezen keresztül. Például szeretném, hogy a gyerekeim mennek iskolába. Nem szeretnék megfertőződni, mert akkor nem tudom elengedni a gyerekeimet iskolába. És kimarad 2 hét oktatás. Vagy elviszik az iskolába a betegséget, és akkor kimarul minden gyereknek 2 hét oktatás. Valahogy ezt a felelősséget fel kell vállaljuk, és most a számok ott vannak, hogy ezt nagyon komolyan kell venni. Ugye amikor nézegettem a kiállításnak a tartalmát, amit átküldtél, akkor nagyon megörültem, mert egy külön rész van szentelve a kiállításon az álhíreknek és az álhír hálózati terjedésének. És ennek azért örültem, mert én 2010-ben most már, amikor a szakdolgozatomat írtam álhírek és képi manipulációból, akkor lényegében külföldi forráson kívül semmi nem volt megtalálható a témában. Milyen legfőbb összefüggéseket találtatok ezen a területen? De most ez érdekes, tehát az intézetünk kutatja nagyon az álhíreket, és a David Lazar, az egyik kollégám, akit most már lassan 10 éve hoztam az intézetben, ő az egyik világszakértője ennek. Ők kutatják, az én laborom nem foglalkozik ezzel, de ezt a projektet, amit te láttál, ezt megcsináltuk, mint egy vizuális projektet, akkor, mikor először ezeket az adatszobrokat próbáltuk megjelentetni, és hogy kerestük különböző témákat. De hát az álhír az egy olyasmi, amivel most már együtt kell élnünk sajnos. Tehát, hogy az egy politikai eszköztárra vált, és nagyon nehéz tőle megszabadulni. És valahol a nagy kérdés tényleg az, hogy mikor, tehát hogy tudjuk-e nevelni a közösséget arra, hogy felismerje azt, hogy ez álhír. És hát valahol ez a hálózisodásnak a folyamatnak az eredménye, hogy manapság nincsenek központi hírforrások, hanem ilyen közösséghez tartozunk, és nem egyenletesen terjednek az álhírek. Vannak ilyen közösségek, amelyekről nagyon könnyen visszapattannak, és azonnal felismerik őket, és vannak olyan közösségek, amik lényegében csak azokat fogyasztják. És hát a mai politikum az egész világon ezt használja ki, ez egy politikai eszköz, ezáltal egyre szofisztikáltabbá válnak, úgy pszichológiailag, mind megjelenésben, mind formailag. Most már kezdjük látni ugye azokat a videókat, amelyek látszólag valamit mond valaki, de nem azt mondja. Ezek még csak mintaként jelentek meg, adjuk neki 2-3 évet, és ez lesz a része a folyamatnak, hogy az elnökök olyan beszédeket fognak mondani, amit az életükben nem ejtettek ki a szájukon. Tehát ez a folyamat, ez itt lesz. Technikailag ezt nagyon nehéz lesz megállítani, edukációval, oktatással lehet megállítani azt, hogy az emberek fölkészüljenek arra, hogy igenis ezek vannak, és ki kell épüljön a kritikus érzék arra, hogy ezeket lepattintsuk magunkról, mint hogy bizonyos közösségek lepattintják. Nagyon szépen lehet látni a Facebookon, a Twitteren ezt, hogy a Facebook, mind a Twitter használók természetes közösségben léteznek, azon keresztül, hogy hogyan kapcsolódnak egymáshoz. Egyesekben lényegében hasít ezek a tévhitek, a másokban meg egyáltalán meg se jelennek. Vagy ha megjelennek, akkor lényegében ki vannak nevetve, kritizálva vannak, csak mintaként jelennek meg, hogy Uramisten, ilyen is van. Ez olyan érdekes számomra, hogy ugye itt az álhír terjedéséről beszélünk, de pont ezen gondolkoztam, hogy amikor elindul egy hír, és az elkezd terjedni, akkor igazából nem tudjuk, hogy az álhír. Tehát, hogy feltétlenül azért terjesztjük meg, adjuk tovább, mert hogy hiszünk benne, hogy az egy valós információ. Igen. És hogy igazából ez hol válik el a hír, és a nevezzük így álhír terjedésének a hálója, vagy hol különbözik ez? Nagyon hamar lehet látni, hova megy. Tehát bár lehetséges, hogy engem becsap egy álhír, a közösségemet nem csapja be. Tehát valaki lesz a közösségemben, aki azonnal rápattint, hogy ez nem valódi hír ennek, ez itt az igazi. És annak alapján, hogy melyik közösségbe kezd terjedni, vannak közösségek, amik nagyon fogékonyak erre. Ugyanis az álhírban mindig az van, hogy egy bizonyos igényre válaszol. És
arra a közösségre hegyezi ki magát, amelyiknek az igényeit kielégíti. Tehát ma majdnem a tartalomból ki lehet ezt találni, hogy ez, ahogy angolul szoktuk mondani, hogy too good to be true. Igaz? És hogy... Túl szép, hogy igaz legyen. Tehát, hogy, és nagyon sokszor ez benne van ezekben az álhírekben, de hát lehet látni az adatokból is. Egyébként mi a múzeumban az egyik leghíresebb álhírt dolgoztuk fel, az ugyanaz egy Pizzagate botrányt, amit a Clinton választások alatt indítottak el, és számomra azért izgalmas, mert hogy az a Twitter háló, amelyiken keresztül ez terjedt, az önmagában egy gyönyörű háló. Egy nagyon finom struktúrája van. Annyira finom és annyira bonyolult és annyira izgalmas, hogy igazából nem lehetett szoborként megjelentetni, hanem csak is üvegbe tudtuk lézerrel beégetni. Ugyanis azokat a hálókat, amelyek túlságosan részletesek, túlságosan finomak, azokat nem tudjuk nyomtatni 3D-s nyomtatóval, de üvegben hihetetlen felbontással meg lehet jelentetni, úgyhogy ott lesz az üvegverziója, ott lesz talán egy videóverzió, ott lesz a nyomata. Gyönyörű lett a nyomata, egyébként most benne volt éppen a Milánói Triennálénak a katalógusában is ez a munka, úgyhogy az egyik nagyon sikeresen terjedő munka, akár csak egy álhír. Még azt hadd kérdezzem meg, hogy nálatok így hétköznapi szinten hogy néz ki a munka? Tehát ott vannak a tudósok, és akkor vannak a dizájnerek, és ők így összefogtak? Igen. Hát a dizájnereket direkt azért vesszük be, hogy ők a tudósokkal együtt kell dolgozniuk, és részt vesznek a csoportmeetingeken is sokszor, és direktbe dolgoznak azzal a csoporttal, amelyikhez hozzá vannak rendelve egy bizonyos projektre. Ők általában több projekten dolgoznak. És ezen kívül van nekünk designer, nekem van designer meetingem is, sőt, pont ez a beszélgetés után a következő találkozom az a három designerrel lesz, ahol csak a designerek vannak ott, és akkor átmenjünk az anyagokon, amit ők csináltak az elmúlt hétben, és én adok, tehát lényegében irányítom azt, hogy akkor most ez fontos, ez szép lett, ezen még ezt kell csinálni, ez még nem reprezentálja azt, amit szeretnénk, és így tovább. Tehát van egy külön meetingünk, ahol csak a dizájnerekkel beszélünk, hetente egyszer, most a kiállítás előtt minden két napban találkozok velük, hogy lényegében ezek a munkák megjelennek. Ezek már lekapcsolódnak a kutatóktól, tehát már abban a fázisban vannak, mikor csak a dizájnerekkel beszélünk, hogy már az adat össze van gyűjtve, a megértés már megtörtént, hanem most már csak a végső formát kell megtaláljuk nekik, és erre már például a kutatókra nem mindig van szükség. Habár nagyon sokszor történik, különösebben a magyar modern világban az, hogy megakadunk, és akkor hirtelen behívjuk a beszélgetésben online a kutatót is, aki ezt csinálta, és megkérjük, hogy akkor ezt most még egyszer újra csinálnád, mert ez így nem jó, most már látjuk, és akkor folytatjuk tovább a designer meetinget. Akkor a helyzethez képest is nagyon sikeres kiállítást és további munkát kívánunk. Nagyon köszönöm. Remélem találkozunk ott.